Köszönjük szépen Petrás Máriának és a Tatros zenekarnak, illetve a Sirítő Tánc Együttes tagjainak.
akik nagyon szép csángó népviseletbe táncoltak, és hogy milyen is ez a népviselet, mit kell erről tudni, azt már is megtudhatjuk Duma István Andrástól. Moldvai Csángó költő, író a vendégünk, szeretettel köszöntjük. Köszönjük, hogy eljött, és mindenes művelődés szervező. És szóval nagyon sokáig lehetne még sorolni a titulusokat. Én nagyon örvendek, hogy Petrás Máriának a népviseletében látható az eredeti népviselet. Kezdjük ezzel, hogy igen, akkor elemezzük ezt. Hát ugye az utolsó években, a 60-as évektől idefelé lehetett azt látni, hogy a kics az, amelyik a csángó népviseletben belekeveredik, de örömömre az, hogy az értelmesebb emberek lássák, hogy mi az a jó a népi viseletben. Vannak jellegzetes népi viseletek, amelyekből azt lehet mondani, hogy önmaga az a népviselet, amelyik egy mandalát hordoz. Tehát, hogyha egy névviseleten nincsen egy üzenet, az már nem névviselet, az lehet nevezni kicsnek. Milyen üzenet van? Mária, igen. Hát például a Mária ruháján elsősorban ott van a kendő, ugye, amelyik kendőt a mennyasszony az év házassági révén kapja meg a fülkestén, nem is a fülkestén, hanem az izvárestén, bocsánat Mária, az izvárestén, amikor már a mennyasszonynak nem hajdan fejt lesz, hanem kendő lesz a fején, és abból a pillanatból kendezzük. Na most a Máriának a nyakán lássuk a rengeteg szép gyöngyöt, ugye? A gyöngyök azok megjelennek az ekén, a helygetőnél, és ugye az évek folyamán lévő uralásnál, helygetésnél, hogy mondjuk a csángók, ezek pedig a sok sereg, a népszaporodását. A gyöngyekkel, a csillagokkal. És az a fekete bordó, vagy fekete sötét. Hát most Máriánál ugye a fekete bordó az, amelyik keveredik, hisz az életének az a korszaka következik, amelyikben a természetes szaporulásnak. Tehát minden életkornak megvan a minden színe? életkornak megvolt a megfelelő szín, a megfelelő minta. Például az életvize bizonyos ingeken, a csupágon, ugye csupág az ing, ott megmutassa, hogy a nő még mennyire képes a termékenységre. Ugye Csángóföldön bejegyzett első alapítvány elnökeként is köszönhetjük. Mit tud tenni ez az alapítvány, illetve mit tettek el eddig azért, hogy még az utolsó percekben mindent menekítsünk? Hát rájöttünk, hogy Moldovában igazából a helyi hatóságoknál nincsen bejegyezve egy civil szervezet Moldovában, úgyhogy lehet mondjuk azt, hogy mi voltunk az első, még Moldovában jegyezte be magát, hisz a Csángó Szövetség az Erdélyben kivándorolt értelmiség részéről jött létre, és természetesen abból a pillanatból, ahogy létrejött a Szelektív Alapítvány, együttműködött hosszú távidőn a Csángó Szövetséggel. Most is bár párhuzamosan dolgozunk, de ugyanazokat a célokat valósítjuk meg. Lehet mondjuk azt, hogy mindig is egyik a másiknak megmutassuk azt, hogy mit kellene, mi lenne a jobb és a szebb. Hát elsősorban az, hogy a kultúrát megmenteni. És a kultúra megmentésében meg kell keresni azokat az alapokat, amelyikekre lehet alapozni. Ugye sajnos látjuk és tudjuk, hogy a csángók történelme nem az, amit hallunk és amire tanítanak, hanem van egy igazi történelmünk, amelyiken kellene helyesbíteni, és szerintem a történelmi könyvekben is visszatanítani az igazi csángó történelmet, akár Magyarországon, akár Romániában a csángók részére is, román nyelvű tankönyvekbe, és akkor nem csak visszatanítani, hanem helyesbíteni. Hallom, hogy mindenki beszél. Tankönyvbe ez így bekerüljön, hogy látja? Hát muszáj ez bekerülni. Ha nem kerül be, akkor hiába beszélünk a csángó kultúra megmentő. Hisz a 24. órán túl vagyunk, és hogyha alapozni akarunk, akkor valakinek meg kell mondani, hogy micsoda, majd aztán azután ő dönt. Természetesen nem erőszakolhatunk, de az igazságot ki kell mondjuk. És ha a világ, az emberiség nem az igazságra épül, akkor mire épül? Miért pont a történelmen keresztül gondolják azt, hogy ezt el kell kezdeni? Hát elsősorban az alap, ugye itt az ember meg kell őrözze. És ha van alapja, akkor keményen tud építkezni. Ha nincs alapja, akkor valahol a levegőben lesz, és akkor előbb-utóbb az a mesterséges világ, amelyik kialakul, széthull. Tehát mi nem egy mesterséges világra akarunk, nem egy vadmodernizációra, hogy szoktam mondani, akarunk épülni, hanem egy igazi modernizációt. Modernizáljuk azt, ami a miénk. Az, ami a szép, az, ami a gyökerekben ugye a jelképi rendszert hordozza, a névviseleten, az ősi névviseleten, ahogy előbb mondtam. Ezek mondalak, ezek olyan üzeneteket hagynak, amelyekben bizonyos jelképeket építenek. Tehát ezeket el kell magyarázni, hogy is születtek és miért.
Miért tudták azt az őseink, hogy a fény átmegy a tükrön? Miért tudták azt az őseink, hogy a fény felbomlik színekben? Miért tudták azt, hogy mi körülünk van, az minden mozog? Ezt most a 21. században tanítják az egyetemeken, meg mindenét. Hát ezt az őseink tudták. És együtt éltek? Együtt éltek vele. És közben láthatjuk a monitoron, illetve a nézők is láthatják ezeket a különböző ősi motívumokat, amelyek a lakberendezési tárgyakat, így a van, népművészeti tehát ott egy tárgyakat. servetre lássák leteve egy összefont gyertya, amelyiket megkészítik abban a pillanatban, amikor valaki megszületik. Tehát régen, amikor keresztelni vittek egy valakit, akkor a gyertyával együtt a fontgyertyát és hozzátették, Szent Háromságot jelképezett a fontgyertya, ugye, ahogy lássák, az egy korongban van a háromban fontgyertya, de azt kinyújtsák, az lesz olyan hosszú, amekkorára szükség van, amelyik elsősorban lesz a keresztelésnél, a második sorban lesz a virágos pálcán. Ugye a virágos pálcát önök nem tudják mi az hasonló valamihez, ami a vőfébothoz hasonló, de nálunk két tárgy van a hívogató pálca és a virágos pálca, amelyik teljesen két külön dolog, hisz a második halálunk az a házasság. Ugye kihalunk a fiatalságból és megszületünk a házasságból, tehát kendőt kap a nő, ugye kendezzük a nőt abból a pillanatból, egy kicsivel bölcsebb lesz, mint volt addig, hisz egy dolog volt többet. Van itt azért humor is bőven. Igen, persze. De hát anélkül nem lehet. A humor nélkül nincs legyen. Nem, bizony. És ugye hát ezt a gyertyát megtakarissák, összefonva, összetekerve a ládába, ahogy látják, azt egy ládából vettem ki, hogy várta az öregasszony a halálát, hogy majd akkor is kinyújtsák ugyanezt a gyertyát, amelyik már volt a keresztelésnél, volt a házasságnál, és most már, amikor a lelke képül, és itt hagyja a földet, a testét, amelyikre már nincsen szüksége, átmegyen a másik világra, akkor ez a viasz, ugye, a gyertya jelképezi. Ez az egyik dolog. A második dologon nagyon fontos szerepet játszott a keptár. Ugye, ahogy mondja a neve is, az képeket tárol. Azok jelképek, amelyekből későbben lett a rovásírás. Bizonyos jelképeket kiválasztottak az atukari emberek, és akkor egy ABC-t alapítottak. Most, de ezek a jelképek nem csak a keptáron vannak meg, hanem az igazi ingeken, az igazi katrincákon, az igazi kendőkön, kendezőkön. És ezek a jelképek benne vannak az igazi és eredeti táncban, ezzel folytatjuk, persze, kicsit felvonultatjuk a jelképeket, és innen folytatjuk. A napforgás, a természet törvényei, ott van minden táncunk. Hát nézzük. Jó, köszönjük. Jár ki lábam, jár ki most, nem parancsol senki most, jár ki lábam, jár ki most, mert nem látsa senki most, s az én lábam úgy kijárja, hogy a rózsám alig várja, s az én lábam úgy kijárja, hogy a rózsám alig várja. A sarkantyúm toréja rózsával van kirakva, a sarkantyúm toréja rózsával van kirakva. Ha az most megpendülne, s az én rózsám úgy szeretne, ha az most megpendülne, s az én rózsám úgy szeretne. Pakolják el a vakat, csanyák e szekereket, tuci teszik beléje, húzpancsák védőszínbe. Hadd ki máma székecskét, hogy vegyük le szépecskét, hadd ki máma lajtorját, hogy vegyük le madárkát. Folytatjuk a kívánságkosarat, és vendégünk továbbra is Petrás Mária.